Írtál? Amit hol? Ja, itt... Hol írtam? Ja, Xboxon írtál? Nem írtál, hol írtál? Nem írtál sehol. Nekem nem jött üzenet sehol. Itt csettem. De előtte nem írtál, csak akkor írtad, amikor már vége lett a meccsnek. De amúgy meccs közben nem nézem a csetet annyira, mert gondolom érthető okokból. Csak odaad a pillanat. Visszatekertem, én nem láttam, hogy írtál, hogy te ellened játszunk. Hát bocsi, nem akartak te megbántani, hidd el. Ez érdekes amúgy srácok ez a meccs eddig. Legközelebb majd jöjjön. Nem csak hát most hogyha úgy van, hogy nyerésre állok, akkor örülök neki, hogyha vége van a meccsnek, mert érted, kellnek a vinek. Haladok. De ha szólsz előre, vagy érted, látom, hogy vagy tudom, hogy ellened játszok, az egy másik dolog. Akkor tőlem aztán végigjátszhatjuk, érted, de nem, nincs azzal nekem gondom. Csak nem figyeltem. Mert őszinte leszek, a nevet sem néztem, tehát... Azt a kurva! Kapjuk el! Nem tudom, milyen csapat ez, nem néztem. Van Pippen ott is talán, vagy nincs? Nem van, Pippen az van, meg tudom ilyen. Az igen, bazd meg! Bazd meg! Csetten írt, hogy... Játszottok-e, utána lesz Nightfall. Ja igen, hát ez honnan... Jó, hát oké. Ha lesz Nightfall, tudom bárki. Max kilépek, hogyha szarul állunk. Mondom neki, az lenne a lényeg, hogy meglegyenek a vinek. Lejátszok bárkivel bármilyen meccset szívesen, csak charging persze. Csak szeretnék haladni. Amik ez a meccs nem úgy tűnik, hogy a haladás fogja elősegíteni, tehát... A gyerek mindent bedob emberről. Uha, vannak bajok. Ez mitől volt green? Hello, hello, nincsen alert sajna, nem tudom miért nincs. Így sikerült. Amúgy sejtem, hogy miért nincs. Most hiszem. Be kell állítani akkor. Van egy dolog, ami... köszi! Srácok... Hagyjuk, tehát... Megint a bug. A glitch. Nyomtam a gombot és nem dobta el megint. Annyira tipikus ez. Ez most egy ideje van az a játékban. Van badge, azt hiszem, ami generálja alapból. Meg egyébként is megtörténik néha, hogy nyomod a gombot és... Nem. Tehát nem dobja el. Megáll egy helyben a játékosod. Cső, Tubi. Szia, mi a helyzet? Minden fosza? Hogwartsot nem vetted meg végül, vagy nem veszed meg? Félix, igen. Ja? Értem! Semmi gond, nem kell bezsákolni azért az insta zsák helyzetet, ugye? Ezeket nem értem a játékban amúgy soha. Hát, hogy ezek... Aha. Nagy emberek, hogy
Bazd meg! Második elcsalt kosarunk. Kurva anyját, mekkora köcsög. Második kosarunk maradt ki, ami konkrétan üres dobás. Nyomott Tubi, nyomott kereskedő. Az igen, Mike. Csődani. Ja, értem, Tubi. Előzőben is volt ez a bug, igen. Jó mondott sajnos. Előzőben is volt ez a bug, igen. Abba is volt ez, hogy el akarod dobni, nyomod a gombot, és egy helyben áll a karaktered, és nem dobja el. Nem tudom, hogy pár meccset tolok. Volt ending. 8 win kell, de igazából nem baj, nincs meg, mind csak legalább haladjunk. Kettő ma megvan. Legalább annyival előrébb vagyunk, hogy kettő van már, de... Pert ezt a meccset nem szívesen játszom jelenleg. Jó, na, mindegyik ilyen kilépős lenne. Kilépnének. Tudtam, hogy lefajtolnám, ezért nem mertem passzolni. Látszott, hogy le fog fajtolni, löködött folyamat. Hát érdekesek ezek a futball klubos vizsgálatok amúgy. Juventus azt már duplán megbüntették. Szóval jól tudom, ja, értem, LeBron. Miért hagytad ki? Amúgy LeBron kibaszott jó százalékkal dobott éjszaka, azt nem tudom, néztetek-e. Viszont Davis nagyon gyenge volt. Igazából Davis miatt vesztett a Lakers. Davis megdobja a szokásos 20-25 pontját, simán nyernek. Sajnos valamiért Davis nem remekelt. Ja, kilökött a pályáról ember, és csak reach info útot kapott. Az mi? Ja, elnézést. Elnézést kérek. Mi történik? Bazd meg, ezek a szép dobások, mint annyira nem ezt érdemlik ezek a dobások. Offensive 3 seconds van egy ideje már amúgy. Offensive 3 seconds van már egy ideje. Semmi gond, nem kell befújni. Csábú konkrétan lekempelt a paintbe és ott ácsorgott. Egy egész támadó időt. Ben vagy Morant jobb pégére? Hát ha szeretnéd triplát dobni, akkor nyilván Morant jobbra. Mi az, hogy Westbrook a PG csere? Biztos, hogy nem. Jaj, megint bebugolt és nem mutatja a PG-t, de jó. Maradjunk a Kobinál. Meg nem a Holmgren kéne amúgy. Aj, rosszul cserél a játék. Nem tudok cserélni PG-t, nem engedi. Eltűntek a point guardok, ezt ugyeitek? Ez nagyon komoly amúgy. Nem fogja megcsinálni cserét, mi?
Nem fogja megcsinálni úgy a cserét, ahogy én akartam valószínűleg. Várja, de! De mit csinál a PG, jó? Oké. Paultal együtt be kellett volna menjen. Chad Holmgren. Hát az... nagyon szép volt, okész is kollega. Oda való vagy, bazze. Jó van, takarodj! Ó, nagyon rossz neki a izéje. Szegény Chatnek nagyon rossz a büntetője. A izéje nem rossz, a release jó amúgy. A büntetője nem valami jó. Az kösz, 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 kösz! Két pontot vett el a játék tőlünk így most egy fél perc alatt. Két pontot vett el milliméterezés miatt. Igen, persze. Azt a kurva, azzal már nem tudok dobni. 99-es kollégánk. Nem szoktam vele triplát dobni az helyzet amúgy. Kóbi, tudom, hogy tripla kellett volna, de egyszerűen érted, megállt, ahol megállt, én nem fogok centizgetni be azzal a játékossal. Baszd meg azt a kurva, nem engedett oda, egyszerűen mentem volna és nem engedett oda. Jordan! Michael. A sarokból ugye a lassú release-zel. Meg lehet azt oldani. Hachimura, na, te jó. Jött egy Hachimura izé? Hát ez mi volt? 15%-os büntetőt dobott be a gyerek. Én meg az előbb a 90%-os kihagytam. Kösz. Gondoltad be, köszönöm. Szőn Orci, csöcsöcsö. És kitartást. Kitartást a melóra. Bocsa, valakit nem olvasok. Rui Locker, kösz Tomi. Csak oda nézek és amit látok, azt elolvasom. De hogy így nincs időm pásztázni, hogy mit írtok, mert hogy így is nézd meg, elcsalja a büntetőimet ez a kurva játék, bazd meg. Most már a harmadik maradt ki, így, ugyanígy. Úgyhogy az elsőt jól dobtam, és nyilván ugyanúgy nyomtam a másodikat. Igen, persze, nyilván. De ő nem fog kérni egy büntetőt se, az a lényeg. 15%-os büntető ment be a gyereknek az előbb egyébként. Nézd meg, mindenben, neki ez sem volt green amúgy, de semmi van. Neki bemennek a büntetők, csak nekünk nem. Kb. 5 pontot vesztettünk eddig a büntetők miatt. Az, megint hogy nem ment be, és mitől volt 10% covert? Ez így mind érdekelne amúgy. Ja, Sean Kemp értem. Holmgren? Kurva anyád! Megint magától bele tipelt a játék. Imádom. Persze, maradj ki, úgy. Végig Jordan, végig, bazzeg. Mint egy tata úgy ment, de végig ment a tata. Nem hiszem. Ki marad? Kurva anyát, faszát, csaló, böcsfej. Persze, nyilván bement. Igen, Tomi, erről meséljél már, amúgy most ezzel mi van? Erről meséltek most. És kajak, izé, kitiltották az ilyen... haló? Kitiltották az összes olyat, aki vett MT-t a 2K70 turnamentről? Mondjuk ez rohadt, hogy nem volt erről szó addig. Fajaboló, amit mond. Igen, az jót tenne a játéknak a konkurencia. Nagyon. Régen volt az IE, de már nagyon régen volt. És akkor se volt igazi konkurencia talán. De legalább volt, ugye. Hát, jó.
Ca! Hihetetlen. Slightly faszom, köcsög, csalólét. Még jó, hogy ő se dobja be, de hát ugye lepattanó, nyilván a kezébe spawnol. Aha, értem. Semmi gond egyébként, érted? Játsszuk végig a meccset, meg húzzuk az időmet, amikor egyértelmű, hogy nyernék, hogyha normálisan működne a játék. Sarokba ott volt az üres ember. Sarokba ott volt az üres ember, és nem ment oda a passzom. Nem ment oda a passzom a sarokba, hanem keresztbe röpült a passzom egy teljesen rossz helyre. Chet Holmgren. NBA Live nem volt igazi konkurencia, igen, sajnos nem. Ez a meccs ez nagyon offos amúgy, hát bármit csinálok, bazzeg, olyanokat történnek, nézd meg! És bedob, érted? Hagyjál már! Érted? Most ez is mi volt? Semmi. Az én ilyen tripláim, azok nem mennek be, srácok. Tehát, hogy most már hanyadik ilyen wide open slightly, meg becsaló 10% slightly dobjuk, nem megy be, és akkor jön a gyerek, bazzeg, eldob egyet onnan random a sarokból, meg még egyet, és mindegyikbe megy neki. És érdekes, eddig egy triplánál nem érezte a release, és hirtelen minden tripla bemegy neki, és mindegyik wide opennek írja a játék, pedig ezek nem wide openek. Húha. Jövőre lesz, úgyis szétválnak. Mi lesz jövőre, meg mi válik szét? A FIFA válik szét, csak jövőre az EA-től, nem? Vagy valami másra gondolsz most? Amúgy cserélhetnénk már, nem? Tehát bekértem a cserét. Nem kértem be a cserét? Kérje be még egyszer? Le kéne szedni. Jó. Jó, hát így van. Jöhet a csere. Oh, meg is van a csere. Feljebb írtál valamit, hát nem tudom mit. Vágod, Dani? Na, olyan egyszerű ilyenkor. Az a baj, ha olvasgatom a csetet, akkor azért fogok kosarat kapni. Aha, értem. Értem, bazd meg, értem. Értem. Ez nagyon fair, bazd meg. Ha én szerzek egy labdát, olyan transition defense van a gyereknek önmagától, hogy semmi, tehát semmi. Nem tudok eldobni egy triplát vagy egy kettest. Fordított esetben, bazd meg. Kap, nézd meg, tökéletes defense, bazd meg, ma önmagától a géptől. Hihetetlen. Pick and roll, miért szerinted mit csinálok? Na, vak vagy, bazd meg? Szerinted nem pick and rollozok egész meccsen? Faszomat. Te ezt a meccset nézed? Semmit nem érek a pick and roll-lal. Folyamatosan abból szerez labdát és kapok kosarat. Pick and roll-ból. Folyamatosan. Szia! Pippen, úristen! Very big release. De imádom Piper release-t amúgy. Nagyon jó szerintem. Nem érünk oda megint. Ott állok, szétesik a védelem magától. Vágod, bazd meg. Mit csinálsz, öcsém? Hova? Hova sprintelgetsz? Egész meccsen pick and roll azok amúgy. Csak a játék csávó. Hát ott folyamatosan bevált három emberrel, és hiába van üres emberem a triplán, megpróbálom kipasszolni, akkor beleüt valamelyik, és elsztíleli. Egész meccsen ez van, bazeg. Rengeteg, Ben Simmons a mocskos balfasz vagy, mint igazából, bazd meg. Kár, hogy nem te dobod a büntetőt amúgy. Nem tudom, miért hittem, hogy Ben Simmons dobja. Mindegy, ez a kínai is nagyon gyönyörűséges. Nem, ez a baj, nem a lapokkal van a baj, hanem idei büntetődobással. Azzal van a baj amúgy. Az van elbaszva, őrülten elbaszva. A lapokkal nem feltétlenül van baj, általában jók a büntetők. A Chet Holmgrennek szerintem nem jó büntetője. Igen, nagyon jó volt, köszi. Chet Holmgrennek nem jó büntetője. Élőben nem balfasz, hát nézze meg a statjait, ember. Az elmúlt 10 év legnagyobb bástya Ben Simmons lassan.
Hüha. Mi történt? Valaki, na, hallod, elröpült a gyerek és vissza tudott menni magától. És már ott van a helyen. Senkinek kellett. Ben Simmons, tényleg nem tudnék túl sok pozitívat mondani amúgy a valóságban. És tényleg nem azért, mert nem szeretem őt, nem a gyerek fejben nagyon gyenge srácok. A játékban egyébként jó alapja. Na, megint ott vagyok a gyűrű alatt és nem tudok semmit csinálni. Jó. Nézd meg! Mi történik? Nan. Hát, az a helyzet, hogy igazából nem jobb Ben Simmons Kendrick Nunnál jelenleg. Csak magasabb. És ebből adódóan a kezébe esik néha pár lepattanó, de... Nagyon brutál Ben Simmons amúgy olyan szempontból, hogy mennyire nem offenzív játékot játszik, hogy mennyire anti-offenzív játékot játszik. Kösz szépen játék megint ezt a hülyeséget, hogy leválsz a játékosomról, meg ilyenek. Meg ez mi? Megint ez mi volt? És nem faltoltam, vágod? Beírt transition faltot, de én nem faltoltam. Nem nyomtam gombot. Nagyon jó, örülök neki, hogy lejátsza az életét a Marc Gasol ezen a meccsen, megint bazd meg. Tényleg. Gary. Ben Simmons idén vagy 7 pontot átlagol meccsenként. Maradj már kusba. Egy 7 pontot átlagol a játékos istenít a szembe. Nem, a Cam Thomas már tegnap is bent volt. Csak nem volt evós akkor még, mert az már bent volt egyébként sipekig. Az evó jött a mai nap, a lap az már bent volt. Az már tegnap megjött, azt hiszem. Vagy várjatok? Ez hétfő jött? Mi van ma szerda? Hétfő jött a Cam Thomas, nem is tegnap. Igen. Csávó nem mer dobni konkrétan, így van. Így van. A játékban én sem merek vele dobni, mert nem túl stabil. Ellenben Anthony Davis az assistból azért megoldja. Geri, assistot nem olyan nehéz adni. Odaadod valakinek a labdát és bedobja assist. Vágod? Tehát, hogy... az nem olyan nagy kincs azért assistot adni. Nem láttam Ben Simmons-t olyan nagyon szép labdákból assistot tolni azért. Odaadja valakinek ezt, az meg bedobja, ennyi. De olyat nem láttam, hogy tényleg ilyen szép asszisztok lettek volna azok. Ez mi? Srácok, ez mi? Ez mi, bazd meg? Ez hogy maradt ki? És miért rossz irányba vitte a layupot? Úristen. Falt, három büntető. Szóval van három büntetőm amúgy? Az meg, aha, ez falt nyilván. Én csak azt nem értem, hogy miért falt ez, és miért nem falt, amikor ugyanezt erre nem csinálják. Lemaradtál, nem gáz, csak benn van hétfő óta ennyi, de nem volt evója. Tehát félig igazad volt. Ez a, tudod, a pohár félig van tele, vagy félig üdes effektus, tehát, hogy... Hát igen. Ez mi a pöcsöm volt most? Elfajtolt a Ben Simmons, csak úgy random a gyerek. De amúgy nyomom a pick and roll-t, és nem marad ott a játékosom. Zionon mi ször nekem? Hát az egész karrierje eddig. Gary az csak ilyen elfucsarált playereket szeret, mint Ben Simmons, Kyrie. Jó, Kyrie-nak is nem a játékával lenne a baj amúgy, ezt mindenki tudja. Semmi gond, amúgy megint offensive 3 seconds van lassan már, de... Igen, igen! Igen!
Igen! Persze! Nekem jön az oldalból, annál kiföltri a labdát amúgy kívülre. És visszahozza úgy, hogy nem volt kinn elvileg a játék szerint. Érdekes, nem? Megy, jó. Nagyon-nagyon érdekes, nem gondoljátok? Ja, ja. Igen, semmi gond. Semmi gond. Jó ez a meccs amúgy. Jó, jó fej a játék. Igen, mentálisan. Igen. Az jól hangzik. Majd igen. Davis marad. Szerintem Pippen is marad. Megpróbáljuk Jordant. Úgy érte, hogy emberileg nulla, hogy a nyilatkozatai. Nem úgy, hogy ismeri. Olvass el néhány Kyrie nyilatkozatot, meg posztot, amiket utána töröl, mert ő is megbánja. Ah, Istenem, srácok, ezek miért nem mennek be? Miért? És ő miért tud végigfutni? Faszom már! A csaló fos! Ő végig szalad, bazd meg a pályán, semmi baj. Nem megy be semmi, megint fél órája próbálok kosarat dobni neki, ugye... Nézd meg, nézd meg! Nem tudok semmit csinálni, mert lefogyaszt a játék, és csalbazd meg, és ezért kapok ki! 10 ponttal mentem, beci! Faszom most már tényleg! Azt tilleget a sarokba, az AI pedig azért vérekezik neki. Nézd meg! Azt tilleget a sarokba, a gyerek nyomkodja a stílt, hogy hátra odapasszolok, és végig bazd meg izé. Védekezik neki az AI úgy, hogy nem állított semmit. Nem volt beállítása, nem csinált. Steel. Holmgren, te büdös ókész is paraszt! Balfasz! Bedobta volna, megnyertük volna a meccset. Ókész is paraszt, bazd meg! Látszik, geci, kirakom a faszba, azt quickszelezem. Ennyit ér az ókész is, gyerek. Rég megnyertük volna a meccset, csak egy tripla kellett volna. De nem dobja be. Nézd meg, megint. Ki nem játszott egy NBA meccset se? Oké. Bam. Bam van. Micsoda? Open, igen. Micsoda? És így kaptam ki. Micsoda? Illetve döntetlen, tudom, csak hát értitek. De jó.
a megnyert meccset, így vegye el a játék megint, és végigjátszottam egy meccset, ahelyett, hogy kiléptem volna már régebből a csalásból, amit itt játszunk jelenleg. Mert ennek semmi értelme megint ennek a meccsnek. Wide open triplet nem dobja be a balfasz Holmgren, bazd meg. Így kezdődött az egész. Nem jön elzárni a pick and roll. Igen. Megint hülye büntetők miatt kaptunk ki amúgy konkrétan, vagy hát hozta vissza a meccset. Aha. Na végre. Ő is hibázik végre, ideje volt. Nem lehet elfutni mellette, igen. Ezeket ő mind bedobja. Falt meg. Ő neki mindenbe megy, tök mindegy milyen open-nek adja, a nem open-t, bemegy neki bazzeg a kétes, az 50% labda, a contested, az emberbedobós, az emberen keresztül esős, mindenbe megy neki bazzeg. Ha én meg dobok egyet, kurvára bazzeg a gyűrű alól. Nézd meg, nem enged a labdát vezetni konkrétan a játékot. Ez is akkor a delay volt már, a gombot egy perc nyomva tartottam, jó nem, de két másodperce. Ezt mondjuk láttuk, ezt legalább láttuk. Ezek a lockdown defense-ek, amiket nem ő csinál, ezeket nagyon jók amúgy. Ja, értem. Rettenetesek az elverek? Az nem kifejezés, bazd meg, undorítóan szarok. Nézd meg, Milo-ra kimegy a triplámra, nem bírok bazd meg semmit csinálni. Ott van az üres ember, de mire észreveszem. Nyomtam egy pumpfake-et és kisodolták kezembe a labdát. Nehéz bármit csinálni, kis adorják a labdát a kezedből amúgy. Így is, aha, ugyanilyeneket hagyok ki. Ugyanilyennek átdobja keresztbe a gyűrűmbe az meg ezeket az én játékosom, geci. Nézd meg. Jó, hát akkor ebbe kaptunk ki. Nagyon jó. Ebbe kaptunk ki konkrétan, a 50 labdákba, amiket nem engedett a játék. Tehát kibaszott 50 labdák, amiket nem enged a játék, bazzek. Hát komolyan neki az összes ilyen bemegy, nekem meg elgurul a gyűrűn keresztül, hát hogy? Há, Istenem. Ne örögjél, bazzeg, örülni a fele annyira tudná játszani, Geri, mint én, azt itt röhögsz. Hülyességed. Jó, de 8 win kell vágott, tehát hogy ne, én sem szeretek állni mitedezni, mert szar az egész, de kell a 8 win. Westbrookot nem merem behozni. Nem mondom, hogy Simons egy tripla. Fú, bazd meg. Arra nem számít, csak azért gondoltam rá. Ő is ki, Yoda, igen. Joda bazd meg, igen. Nem kéne csalni Joda, jó lenne. Értetlen ez a meccs. A 2K50 turnamentet meg nem értem, hogy most miért ez jó, miért jó nekik, hogy letiltják bazzaga izét a játékosokat, akik a legjobbak a világon. Úgy vannak valahogy, nem számít. Cső Salvador. Megjöttél a világ legundorítóbb csaló meccsére konkrétan. Na nézzük.
Hát, ennyi volt. Jó meccs volt, köszönjük. Bedobtam a triplát amúgy. Nem csak semmit, srácok, fut magát a játék. Megérte végigjátszani ezt a szart. Kurva joda, hogy rohadna ketté. Faszopó geciláda, bazd meg. Olyan mondom, az ilyen emberek geci, mert fasznak léteznek. Bemákol három dobást egymás után. Dobáld a büntetődet. Mit ne adjak fel? 5,5-nél 4 különbséggel mit szeretnél? Mit ne adjak fel? Vége a meccsnek, haver. Mit ne adjak fel? Mennyi nyaralni? Közelebb a perma megy örökre. És beírt egy GG-t még nekünk, bazd meg. Ja, értem, nyertél egy ponttal, és utána beírod, értem, hosszabbítással, értem, Jóisten, bazd meg. Értem, nem azt írja be, hogy GG valami, amikor egy kurva szoros meccset játszottunk, ugye? Nem azt írja be. Istenem. Ezt megnyerte egy dobással a meccset. Most nálam izé lediszkonnektelt a chat amúgy. Vagy nem tudom, azt írja. Tehát nem látom, mit írtok, ha egyáltalán megy még a stream. Beírja, hogy noob, miután egy kosárral nyer a gyerek, és úgy, hogy a döntetlent konkrétan kimákolta egy triplával.